Na, sziasztok, Skabrák vagyok, ez az új csótós videóm. Hál' Istenem, most jó idő van, aztán onnan kijövök ide. Na, gyerekek, ugye az van, nem hoztam napszemüveget, meg semmit, és rohadt szorí, mert nem látom a kamerát, hogy mi hogy van, és csak úgy magamnak kell videózni, és az pár, hogy mi van. Na, kési árnyékos hely. Ja, most jó idő van, nincsen befagyva a víz, ugye, mint látjátok mögöttem. Ja, van kis időm a buszik hazafeléig, azt mondom, csinálok ilyen kis videót. Nem tudom, hogy mikor tudom feltölteni, de mai nap biztos, hogy nem. Ja, úgyhogy ez van. Amúgy az a szar, mikor videózni készülök, hogy valami, akkor mindig bedugul az orrom, és nagyon szar a hangom. Ja. A másik dolog az, hogy ugye nagyon régen volt már videó, de mondom, ugye muszáj vagyok ide kijönni, tudom, mondom, így videózgatni, mert nem tudom. Most ilyen kedvem van, meg ugye rá is érek. Maga ugye nem néznek persze hülyének, mert most mivel jó az idő, azért vannak kint, meg fúj ugye a szél is, de nem tudom. Ja, valami árnyékos helyet keresek már, mert nem látom magam a kamerába, és nem tudom, hogy mit videózok, és mi van. Meg pont velem szemben van a nap, amely pont úgy állok, hogy a telefon van ugye úgy, akkor viszont az a probléma, amikor meg rá süt a nap a telefonra, és akkor meg tényleg végképp nem látom még azt sem. Leülünk ide a padra, aztán dumálunk, ameddig nem jönnek és nem néznek minket hülyének. Ja, találtam kis izét a víz mögött, itt a víz mögöttem, mint látjátok, leülünk ide. Ja, talán nagyon régen volt már így videó, szóval csinálok egyet, már nem tudom, nem akarom azt, hogy azt gondoljátok, hogy el vagyok veszve. Ja, amúgy bocsi, most nem vagyok vúdva, valami szép, mert hát siet nem kellett. Ja, amúgy tök szép, hogy mögöttem van a víz. Nagyon tetszik. Ezért. Mit akartam mondani? Ja, most gondolkodok, hogy mit is mondjak, ja, egyébként. Ugye most ez a szülinapom, és szőke szeretnék lenni újra, ilyen szőkehajú, mint amilyen voltam. Persze természetesen nem akarom majd levágni a hajam, itt oldalt, mert másik oldalt sem, de ugye az van, hogy nem tudom, most magamtól is így rádöbbentem arra, hogy tényleg meg kéne növesztenem. A másik dolog az, hogy van egy nagyon jó kedves ismerősöm, nevét nem akarom említeni, mert így nem mondtam neki, tehát hogy beszélek erről is, tehát hogy nagyjából, hogy mit beszéltünk, mert ugye mondta, hogy jó a profilképem, ami most van fészen, aztán mondta, hogy hajrázom ugye megint a szőke hajat, aztán így nem akarom kimondani a nevét, hogy mi a helyzet, mert most így nem akarom azt, hogy netán megharagudjon rám, tehát hogy így videómban említettem a nevét. Lényeg az, hogy nagyon jó ismerősöm, és lehet úgy mondani, hogy nagyon jó barátságom. Az az első dolog. A második, ugye beszélgettünk így a hajtípusaimról, tehát így a színekről, meg egyebekről. Aztán ő is mondta, hogy azért tök jó így a szőkehaj. Tehát köszönöm neki is a véleményét, és örülök neki, hogy itt tetszik neki a szőkehaj, meg minden, és tényleg próbálom így majd szűnapom előtt így megcsináltatni, vagy megcsinálni magamnak, nem tudom még, hogy hogyan, mit akarok. De tényleg mindenképpen a szőkehajat nem fogom elfelejteni, mert nagyon-nagyon tetszik nekem is, és újra-újra mindig így vágyok rá, de igazából azon kívül, mert mindenféle hajtípust ki akartam így próbálni, aztán azért maradt most így igazából, hát feketének látszik, mert egyébként is alapszínem az ugye sötétbarna. A másik dolog meg viszont az, hogy rohadtul ideges, itt nem hoztam napszemüveget, bassza meg, na mindegy. A másik dolog az, hogy tényleg így mindent próbálok megvalósítani, tehát hogy ugye önmagamért is, meg ugye, hogy tényleg így másoknak tökre így rám tudjanak mosolyogni, mert hogy nekik tetszik valami, főleg így férfiak szempontjából, meg egyébként is, tehát hogy akár ismerős, akár barátok, akár valami. Tehát, hogy én azt akarom, hogy nekik is jó legyen, meg nekem is, de azért főképp magamnak, mert az a lényeg, most tegyük föl, akár csaj vagy, akár pasi vagy, bármiről legyen szó. Tehát, hogy ő mindig önmagadnak tetszél elsőnek, utána meg a másoknak szerintem. De én viszont örülök neki, tehát, hogy ennek a jó ismerősnek megfogadtam a tanácsát, hogy tényleg, hogy akkor hajrázom a szőke hajszint és egyebeket. De amúgy tudom, hogy untatlak titeket ezzel, meg hát jönnek is, tehát
ugye sétálunk valamerre. Szerintem ebből séta lesz, aztán mindjárt folytatjuk. És arrébb sétálunk. Úgyhogy nem tudom, mennyire láttok. Jobban is fúj a szél. Próbálom így valamennyire takarni ugye a hangszóróját így a telónak. És lényeg az, hogy mindenképpen köszönöm neki is a véleményét, tehát tényleg nagyon imádom ebben az ismerősben, hogy tényleg nagyon jó a véleményét nekem tetszik, és meg hát köszönöm is neki, tehát így ennyire őszinte velem kapcsolatban, meg mindenről megmondja a több frankot, és ez nagyon bejön nekem, tehát hogy de a pulcsai még jobbak, amivel nagyon oda vagyok, na mindegy, ne beszéljünk erről. A végén még zavarba jövök, és nem kellene, mert hát párom az ideges lenne, hogy most mások miatt zavarba jövök, mert ugyanis hát most félig meddig van párom, mert nem tudom, hogy fogalmazzam ezt meg, hogy vagyunk is, meg nem is, tehát, hogy ez úgymond újra kezdődne egy szituáció. Úgyhogy nem tudom. Majd kiderül, hogy mi lesz a közeljövőben velünk. Úgyhogy ez van. A másik dolog, amit akartam mondani, hogy ugye tényleg nem tudom, hogy mikor tudom ezt feltölteni a videót, a mai nap nem, de azon kívül azt tudom, hogy hanyadika van, de annyit tudok, hogy még február van. Várja, 21-e van, 21-e van. De tegyük föl, hogy ez, mint tudjam én, nagyon-nagyon későn fog felkerülni. Lehet, hogy így mások márciusban, nem tudom, majd kiderül. Na, a másik dolog az, találtunk még egy kis padocskát, úgyhogy az a durva, hogy eljöttem, pont erre fele jönnek. Úgy cseréltem kezet, mert már fáj, ugye 7 percet csinálom a videót. Ja, azért ahhoz képest sokan járnak erre. És nem néznek hülyének, hogy most én videózok. Ja, itt mögöttem is van a víz, aztán tök jó. Nem látszik. Gyerünk közelebb, mondjuk. Túlzottan. Nem tudom, hogy így mennyire látjátok. Mondjuk engem tudkó láttok, de így a vizet nem tudom, mert pont velem szemben van a nap, és az úgy nem jó. Ja. Úgyhogy ez van. Kérem, ami tök jó ezért. Ja, hogy tök jó. Nem kell fognom a telefont, meg semmi, és ilyen a rock and roll típus. Ja. Rá kéne gyújtanom. De nem tudom, videóban nem szeretek cigizni annyira. Mert vannak olyanok, akik ugye megszólnak miatta, vagy valami. Tehát nem szeretik azt, hogy most én cigizek. Mondjuk ez se jó az ilyen csemcsogós rágózásom már efele. Na mindegy. Örülök neki, hogy nem kell fogni a telefont. Ja, és amúgy elterveztem az gyerekek, hogy le akarok fogyni, de nem tudom miért. Nem tudom. Nem tetszik az, hogy ennyire kerek az arcom. Szerintem másulnak. A második. Jönnek is tuti, hogy ennek fognak nézni, hogy videózok. Na mindegy. Visszatérve a fogyásomra. De hát tényleg, ahogy alacsony típus vagyok, ilyen 150 magas. És ezért nagyon hamar meglátszik rajtam így a dolgok, aztán tervezek egy ilyen jó 55-re lemenni. Na, visszatérve arra. Elsőbb egy cigét, addig megállítom a kamerát. Ja, aztán utána fordítjuk. Nem dől ez a szar. Ugye? Hát az előbb ez nagyon jó volt, hogy le akart borulni a telefon. Na, tényleg idegesít gyerekek, hogy nem hoztam meg szemüveget. Már eléggé süt a nap. Zavarja a szemem, meg nem tudom. Tehát így elgondolkodható a helyzet. A másik dolog az, hogy jól nézek ki napszemüvegbe. Na jó, ennyire egós izé, ne legyek. Mindegy. Nem tudom. Ja. Yeah. Amúgy azért tehát a szülnapomra terveztem ezt a hajszínváltoztatást, hogy ne legyek ennyire sötét hajú. Ugyanúgy, mint ahogy a Facebook profilomon van, tehát, hogy szőke voltam. És tényleg szeretném még itt, ami be van gumizva, azt ugye megnöveszteni. Hogy tök jó, hogy szinte pasik nézik a videóimat, és nektek beszélek erről. Nem tudom, egyébként tényleg nyugodtan egyébként, ha gondoljátok, írjátok le kommentbe így a véleményeteket, vagy viszont Facebookon üzeneten. Ugyanezen a néven megtaláltok Kingus Kobrák néven, Facebookon, vagy viszont Kingas Kobrák néven.
ugye van olyan profil oldalam is Facebookon, ahol csak tényleg így nagyon jó ismerősök, nagyon jó barátok vannak meg ismerősnek. Na, úgyhogy tök jó. Megint jönnek, úgyhogy abba kell hagynom egy picit a videózást, meg már lassan le is zárom a videót. Mondjuk 12:45-kor indul a busz végről a buszom, szóval fasza lesz. Úgyhogy errefele, ugye mivel a Csótónál vagyok kint, Csónak az autónál, így nem tudom, mikor van itt a kórháznál. Na mindegy. Úgyhogy addig megállítjuk. Na gyerekek, jöttek már az emberek, meg arrébb jöttem. Na most nem akarom ide a... Mennyire látszik, én nem látom, basszus. Hát így a vízbe eltenni a telefonomat. Most ugye nagy víz van itt. Nem tudom, mennyire látjátok. Ja, majd otthon megnézem a videót, hogy jó lett-e vagy nem. Ha nem, akkor nem rakom fel. Ja, ez van. Próbálok egy lassan megfordulni, hogy lássatok minden. Itt mögöttem is van. Várjatok. Teljesen akarom beállítani így a telefont. És pont ide süt a nap, ilyen vizes cuccos van. Ja, meg egy ilyen tökök is hidom vagyok. Nem tudom mit, mennyit láttuk első kamerával. De így visznak titeket első kamerán. Jól sétálunk. Egy kis vizes cuccosom. Ja, majd megnézem ott a videót. Ja, egy kis vizes, nem tudom mi. Ja. Ez itt már eléggé, úgymond, koszos gyászos a víz itt a végén. Vászus, tök szar, hogy nem látom, hogy várjál, mit láttuk, vagy mit nem. Úgyhogy, ja. Már első kamerám vagyok, aztán én nem igazán lehet látni a dolgokat. Ja, megint jönnek, mennek, mert már lassan le kéne zárnom a videót, meg már nem is kéne, úgyhogy. Ja, most picit még ide kisétálok, mert egyébként biztos, hogy messze, hogy látják, hogy csinálok valamit, csak nem tudják, szerintem, hogy videózok, mert hogy bocsi az ágok miatt jöttem így el. Ja, amíg jobban mennézzük, féljetek. Bele ne essek. Ja, mondjuk itt pici a víz, de bele ne essek, tehát, hogy valami lágukba. Tehát, hogy nem látom, itt a víz. És futnak, tök jó. De mindegy. A másik dolog, hogy le is kéne zárom a videót, már nem akarok olyan túl sokat videózni, mert tudja, hogy az van, hogy most félig megnézitek, aztán szerintem ott hagyjátok. Egy-két ember kivételével. Ja, meg nem vagyok annyira szép, meg érdekes csaj, hogy most engem nézitek állandóan. Tehát ott van a csomó videós, tudja, hogy őket nézitek. Ha nem, akkor tisztelet. Itt vagyok. Ugye ez az már a második vlogom, így hogy itt vagyok. Úgyhogy lassan le is zárom a videót. Megnézem közben, mennyi az idő, mert nem tudom, hogy még mit kéne csinálni. 12-11 van. És megnézzük, ja, jól emlékeztem, csütörtök van 21-e. Ja. Ja, el vagyok amúgy. De gondolkodok nagyon-nagyon sok mindenen. Főleg is, hogy érzés szerint eszembe kavarodva. És ez így nagyon durva. Az viszont itt leszárom a videót, mert eljönnek, mennek, aztán máskor lehet, nem akarom. Meg csinálok pár képet, aztán Facebook oldalamra fel fog kerülni. Sziasztok! Szép napot, szép estét! Puszilok mindenkit, vagy szép jó reggelt, hogyha ebben az időben néztetek a videót. Na, puszi mindenkinek, és én a Rock'n'Roll Kingus voltam a Csótótól. Na, ez kurva jó, megmondtam, gyerekek. Na, mindegy. Kinga voltam a Csótótól. Csótótól. Na jó, mindegy, ezt hagyjuk. Ez nekem nem megy. Na, én a Rock'n'Roll, puszi nektek, sziasztok!